Na, jó, sziasztok! Újra itt vagyunk egy újabb billentyűzet teszttel, ami igazából egy kis bemutató lesz, hogy milyen is az Alienware-nek a legújabb billentyűzete, az AW420K. Ez a billentyűzet itt most nálam bemondom, hogy ez ugye így néz ki. Ennek ugye az az érdekessége, meg különlegessége, hogy ez egy 10K lesz billentyűzet, ugye azt jelenti, hogy nincsen numpad, eltűnt a numpad, az a jobb oldali rész, tehát ugye ez sokkal kisebb, ez igazából ugye inkább a gamereknek célcsoport, ugye, hogy az asztalodon minél kisebb helyet foglaljon, ezáltal az egereddel ugye minél több helyed van játszani, ugye, és az a numpad rész, az ugye mondhatni egy felesleges sztori, amiben ugye nem kell akkor ugye beütnöd az egeredet, és ugye ez mivel egy kicsi billentyűzet, ezért ezt be tudod forgatni teljesen jól, attól függ, hogy a monitorodnak milyen lába van, ugye a régi Alienware monitoroknak olyan lába van, ami ilyen V alakban nagyon bejön, de nagyon sok gamer ugye teljesen össze-vissza pózokba forgatja a billentyűzetét, és ugye ez, ha minél kisebb, akkor az ugye annál jobb, mert akkor jobban elférsz az asztalon. Oké, és mit lehet erről tudni, mi a különbség a 420K, meg például az 510K között, ami ugye itt van mellettem, ez ugye az elődje, ez az, ami ugye numpados volt, tehát lehet látni, hogy ugye itt van ez a numpad rész, ez az egész most ugye ennyivel megrövidült. Ezen ugye volt egy ilyen hangerőállító szabályozó, ez ugye az újra nem került rá, tehát ezen kívül az, hogy ez low profilos volt ez a billentyűzet, tehát ilyen nagyon kis rövid gombok voltak rajta. Itt mindjárt ezt meg is tudjátok látni, tehát ez itt nagyon ilyen kis rövid gombok vannak rajta. Ez a mostani, ugye újra vissza a normális gombokat kapta, a nagyméretű gombokat. Tehát ez igazából, hogyha ránézünk erre a billentyűzetre, akkor úgyis azt látjuk rajta először, hogy az alap dolgok, amiket szerintem tényleg egy gamer akar használni, mindent megtalál. Nagyon fontos dolog, fényerőállítás felfele, lefele, akkor a hangerőt tudod állítani, lenémítani, a print screenhez mondjuk az FN gombot le kell nyomni, mert ezt igazából megcserélték, tehát már inkább azt mondják, hogy a hangerő szabályozást azt nagyobb mértékben használják az emberek, ezért az alapgombok ezen vannak, és hogy a print screen, a screen lock meg a pause, azokhoz külön az FN gombot nyom le, akkor ugye a multimédiás funkciók is rajta vannak, hogy leállítsd a zenét, tovább léptes előre-hátra, tehát ezek az alapok mind benne vannak. Tehát igazából van még ezen kívül 3 ilyen FM extra funkció, az egyikkel tudod a színprofilokat váltani, hogy éppen hogy világítson, össze-vissza színskála, vagy egy szín, vagy kikapcsoljon, le tudod zárni, hogy a Windows gomb nem működjön, tehát hogy azt a játék közben ne nyom le, meg az FN gombokat is le tudod tiltani, tehát igazából az FN gombokkal ezeket tudjátok elérni. És akkor, amit még biztos, hogy meg kell, hogy szokjatok, hogy ezen a billentyűzeten kis enter van, tehát hogyha ezt még nem használtátok, akkor igen, az mindenképp párszor egy ilyen ű betűt fölöslegesen le fogsz ütni, mert ugye automatikusan oda fogod nyomni, de igazából, ha megszokod ezt, akkor igazából nekem egyetlen egy dolog van, amire még nem jöttem rá, hogy csillagot hogy tudok írni ezzel a billentyűzettel, mert az előző billentyűzetnél ott volt a numpad, ott nagyon könnyen be tudtam ütni, mit tudom én, a csillagot, mit tudom, valakinek egy puszit akarsz küldeni, akkor ugye 2 pont, meg ugye csillag, de ezen a billentyűzeten hiába van ott a 8-asnál a csillag, azt sehogy nem tudom elérni. De szerencsére van nekünk egy Alienware Command Centerünk, ami egy olyan program, ahol tudjátok átadni a színeket, hogy nézzen ki egyesével minden egyes billentyűzetnek a színét át tudod állítani. Be tudsz rajta makrókat állítani, igazából itt azért jó meg hasznos, mert különböző billentyű kombinációkat tudsz ráállítani. Tehát én például az F8-ra beállítottam azt, hogy a 2 pont csillagot beküldje, tehát hogyha valakinek csillagot vagy puszit akarok küldeni, akkor csak puff, megnyomom az F8-at, és ott is van. Ezen kívül beállítottam az F9-re, meg az F11-re különböző linkeket, hogyha valakinek el akarom küldeni a linkemet, F9-et benyomom, és akkor ott van. Ez például azért is kell, mert hogyha csinálok egy YouTube videót, minden YouTube videóba, hogyha beleraksz, tudjátok, ilyen jobb felső sarokba ilyen beugró ablakot, akkor oda ugye mindig be kell illeszteni a linket, és akkor nem kell mindig megnyitni mit tudom én, a Twitch-et, kimásolni a linket, stb. Nem csak lenyomom az F9-et, és automatikusan bemásolja. De tehát attól függ, hogy mit szoktatok csinálni, ugye mindenki saját magára szokta személyre szabni a billentyűzetet, meg a makrókat, hogyha valamilyen dolgot mindig sokszor be kell írni, azt külön be tudjátok írni makrókra, itt az F-es gombokra, felső sorra ezeket be tudjátok rakni, és akkor egy gombnyomással mindent is be tudtok programozni, állítani, és akkor ezt meg is csinálja nektek. Hát igazából, hogy ezt kívülről megnézitek, ez egy nagyon szép, egyszerű és letisztult billentyűzet, nekem nagyon tetszik. Az alját megnézzük, akkor lehet látni, hogy 3 ilyen gumirész van, ami ugye azért van, hogy ugye ne csúszson, mozogjon itt nekünk a billentyűzet, meg ugye van itt 2 lába, amit ki tudsz hajtani, aminek ugye van egy ilyen fél funkciója is, hogy egy ilyen kicsi emelés legyen, meg egy nagy emelés, és ugye ezeken is itt van ez a gumi, hogy tehát igazából 5 helyről stabilizálja a billentyűzet magát, hogy ne tudjon mozogni. És ha hátulját megnézitek, akkor lehet látni, hogy nagyon szép kábelelvezetés is van benne, ezáltal tényleg hátra
fele, de teljesen kifele is el tudod vezetni a billentyűzet kábelét, vagy jobbra, vagy balra, attól függ, hogy ezt te setupod az, hogy néz ki, és hogy a legjobb ott eligazítani. Ehhez ugye, amilyen USB kábelt kapunk, az egy USB-C és egy USB-A, tehát igazából a billentyűzetben ez egy USB-C megy be, a gépedben meg egy sima USB. Ezzel is ugye haladunk abba az irányba, hogy egy kábel lassan majd elég lesz minden eszközhöz. És akkor, hogy igazából mi a különbség ez a 420K és az 510K között, hogy mindenképp az a legfontosabb, ugye, hogy a mérete, tehát ugye a numpad az egyikon ott van, a másikon nincsen, és a billentyűzetnek is a mérete, ugye a 510K az low profilos, a 420K pedig ugye a rendes billentyűzet gombok, az alapértelmezett. Mind a kettő Cherry MX piros switches, de mondom a low profil miatt valaki arra akar menni, hogy törekedni, hogy minél halkabb legyen a billentyűzet, akkor mindenképp azt választanám, viszont ha neked az kell, hogy minél kisebb legyen, és jobban elférje az asztalod. Nekem is például most már így 2 billentyűzet van, egy a gamer géphez, egy a streamer géphez, tehát igazából most már így tök jól elférek az asztalon ezzel a 2 billentyűzettel, és egyszerre tudom kontrollálni tényleg itt az összes gépet, összes monitort. És ha én tényleg egy ilyen üzenetet küldhetnék a jövőbe, hogy az Alienware milyen billentyűzetet csináljon, az biztos, hogy az lenne. Tehát, hogy ennek a billentyűzetnek, a 420K-nak ezt a kis verzióját tartsák meg, ezt a 10K-ezt, ez nagyon szuper. Viszont az elődjének, az 510K-nak ennek, ezt a low profilját, ezt mindenképp rakják vissza, mert ez szerintem brutál jó, és kényelmes, hogy ilyen low-profilos a gomb, és azoknak nagyon jó az érzése elnyomni, meg ugye sokkal halkabb, ez is egyszer nagyon szuper. És ha még ezt lehetne egy picit extrázni, hogy legyen wireless, akkor azzal már olyan szinten lennénk, hogy wireless füles, wireless egér, wireless billentyűzet, az már tényleg már csak haba tortán lenne. Tehát, hogyha valószínű az Alienware 2023-ban vagy 2024-ben, hogyha egy billentyűzetet fog csinálni, nagyon bízom benne, hogy ez a kombináció fog megjelenni, és biztos, hogy akkor az lesz a jelenlegi legjobb billentyűzet, amit valaha csinált az Alienware. A mostani is tényleg teljesen jó, igazából ez is teljesen meg vagyok elégedve, már itt hetek óta használom, és nem nagyon tudok rá rosszat mondani. Ez a videó ez csak egy ilyen bemutató lett volna, hogy mi a véleményem és a tapasztalatom a billentyűzetről. Ha még bármi kérdésed van a billentyűzettel kapcsolatban, akkor gyere fel a Twitch streamemre, ahol minden hétköznap streamelek, és ott bármit kérdezed, szívesen válaszolok, meg segítek neked. De nyugodtan itt YouTube-on is írhatsz kommentet, ezt is nézem, és itt is tudok válaszolni nektek, és akkor addig is hamarosan találkozunk egy újabb videóba, addig is legyetek jók, sziasztok!